Jön, csak a Killernének zseppénz. Valahova elment. A végén úgyis előkerül. Igen, gondolod? Én senkiben sem bízom, nem ülhetek tétlenül. Van választásod? Nincs. De hé, nézd a jobbik oldalát. Amíg nem működik a telefon, Nikék nem hívogathatnak percenként. Segíts bevinni a könyvespolcot. Tesz szobája túl kicsi hozzá. Na és, most házasodtak össze, átmennek a nagyhálóba. A kiképzési terv jónak tűnik, mind megcsináljátok? Persze, és az IFIC-nek adunk egy frissítő kurzust. Ez lenyűgöző. Nagyszerű. Köszönöm. Oh, milyen különleges. Igen, mert ez nepáli. Hegyet másztam ott, és ezt az emléket hoztam. Ó, én is eltöltöttem 2 napot az Annapurnán. Csak ugyan? Igen, de hamar kidőltem. Imádtam, de nem voltam jó kondiban. Na igen. Én sem igazán az Everestet másztam meg. Ennyi, bennye. Jól van. Én végeztem. Ó, krász vagy, Luke, köszönöm. Mondd csak, visszavigyelek a kamion pihenőt? Ha van még egy kis időd, lenne néhány dolog, amin át szeretnék futni. Nem gond, visszavihetlek. Ó, hogyne. Mentem. Jól van. Most mi legyen? Lássuk csak a... Tanulhatnék tőled, Roy. Maradjak a kaptafámnál. Ha kutya vagy, légy kutya. Oké, tudom, hogy eltoltam, de esküszöm, hogy jóvá teszem. Csak nagyon kéne egy telefon. Hogy ment? A kamion pihenőben sincs vonal, totál zűrzavarban. Beszéltél a telefontársasággal? Igen. Azt mondják, egy kretén átvágta a vezetéket. 2 napba telik, hogy megkeressék hol. Kész a pajta? Van egy kis gond. Az egyik nyírókar eltört, és nincs helyette másik. Pedig mindegyikkel, ha el akarjuk intézni a nyírást. Nem lesz semmi baj. Szerintem te tereld őket, mivel sokkal gyorsabb vagy, én meg hozok egy új elemet. Igen, remek. Így jó lesz. Igen. Oké. Felhívnád még egyszer a telefontársaságot? Nehogy elfeledkezzenek rólunk. Intézem. Kikérte a nagy zsíros fincsi burgert? Én voltam. Tessék. Köszönöm. Mégis mennyibe kerül? Igen, tudom, hogy volt ott egy tábla, de... Úgy van, Droverstraat. Pont a nyugati kerítés mellett a kanyar után. Nem, ne jöjjenek fel a házig, van ott egy mérges kutya. Köszönöm. Luke, hol van Jody? A tibeti úton a körzeti parancsnokkal. A lényeg, hogy a tűzoltóságon. Szia, Luke. Mi a helyzet? Elvágták a telefonvezetéket, fellendíti az üzletet. Nálunk elrágta egy földi kutya. Egy kisebb vagyomba került. Emberek, ki rendelte a Hold rakétát mustárra? Én voltam. Na, pénzügyi vész helyzetre kell hívnom a bankomat. Bocsánat. Alaszka igen látványos tud lenni. Ki kell próbálnod a kaptatót? Mesés. Hogy tudtál ide visszajönni? Nem akarok hazudni. Először hiányoztak a kalandok, de beléptem a tűzoltókhoz, már lefoglaltam magam, és a tűz is van olyan izgalmas, mint a jég. Tudod mit? Most mesélj nekem a te kalandjaidról. Milyen kalandjaimról? Ó, ugyan már. Nem kell szerénykedned. Úgy hallottam, a helyi fogadóban finoman főznek. Igen, de sajnos nincs jakúsuk. Meghívlak. Gyere.
Ó, szívesen mennék, de a főnököm ki fog nyírni. Jól van, majd legközelebb. Igen. Kösz. Csukhatom? Hey, van már terved ma estére? Sajnos nincs. Az Oscar meghívóm elkeveredett a postán. Helyes. Ma este kártyázunk 7:30-tól kifulladásig. Én is szívesen kártyáznék. 7:30-kor? Igen, jöjjön. Elutazott az asszony? Meglátogatta a nővérét. Ott marad egy hétig. Vagy tovább. Köszönöm, Nona. Mondta, hogy küld egy kis pénzt, de csak néhány száz dolcsira gondoltam. Akkor elmehetsz vakációzni? Nem, nem. A befektetési számlámra, talán egy kisebb cég részvényeire megy, vagy kereshetnék tartós befektetést is. Azért ne esd túlzásba. Luke, mondd, szólnál Jodynak, hogy siesse haza. Jó, ha összefutunk. Szia! Mit szól a nyíró kamionhoz? 9000-be kerül? Igen. Karban tartott? Nem, egy ideje már nem. Majd még átgondolom. A nagymamát finanszírozta? Igen, ez az előörökségem. Nonának tetszene. Tudja, hogy egy nyíróra költötted a pénzét? Még nem, mert nagy volt a sor a telefonnál, de számolgattam. Ha bérbeadom a farmokra alkalmanként 50%-ért, egy év alatt behozza az árát. És persze leírhatom az adomból. És a Drovers lesz az első ügyfelem. Nem. Nem költöm erre tesz pénzét. De ez növelhetné a hatékonyságunkat. Nincs szükségünk rá, ezért nem használjuk, a pajtában nyírunk. Tereljük be a nyájat a nyugati legelőről. De Stevie, egyáltalán nem kéne terelnünk, ha a kocsit használnánk. Jó, ide hallgass, nyugodtan intézheted vele az északi legelőt, de tudod, mit csináld egyedül? Két tudod, hogy működik? Milyen bonyolult lehet? Szerintem hamarosan megtudod. Ügyes fiú, tereld őket! Gyerünk, tereld őket! Menj hátra, Roy, hátra! Jól van. Először is... adhattak volna jobb másolatot is. Az indítókat állítsa a bekapcsol helyzetbe. Léci...